Napelemes rendszered van? Hamarosan át kell állnod bruttó elszámolásra, de nem tudod, ez miben lesz más a szaldó elszámolástól? Megmutatjuk! A napelemes rendszer által termelt energia egy részét azonnal felhasználjuk. Amire éppen nincs szükségünk, azt betápláljuk a szolgáltatónak. Amikor viszont a rendszerünk nem termel, akkor a szolgáltatótól vételezzük a számunkra szükséges árammennyiséget. A szaldó és bruttó elszámolás közötti különbség ennek a kettőnek, vagyis a megtermelt, de fel nem használt és a vételezett energia elszámolásából ered. A szaldó elszámolás során egybevetjük a betáplált és a vételezett árammennyiséget, ezek különbözetét pedig forintosítjuk. A bruttó elszámolás során azonban külön-külön forintosítjuk mindkettőt, és ebből kell egyenleget képezni. Ez tehát a két elszámolási mód közötti különbség. Továbbra is kérdésed van? Írd meg nekünk!